Ide megy a kamerába, tehát így lesz, hogy itt van majmok bolygóján van. Milyen kamerában? A kamera nem is vele meg. Dobja azt, hogy a majmok bolygóján filmet. Rá is közelítettem a fejére. Hogy ott készült a felvétel a majmok bolygóján. Ez egy kisebb kanál, ilyen másfeles. Leöntések. Gyönyörű leöntések, és majd egy mozdulattal, kedves professzorunk már is terít, egyszerűen csak terít. Egyszerűen csak terít, gyönyörű, meseszép, ilyen terítés. Ilyen terítő talán a Magyarországon. Nagyon szép. Kedves Anting csak csodálkozik. Oda nézzenek, egyszerűen mintha söpörnék. 1-es, 2-es kapar. Gyönyörű. Igazítani se kell, kedves földmunkásunknak, segédmunkásunknak. Egyszerűen a mesterünk, ez professzionális. Egyszerűen performance. Egy helyben megfordul, kikapar, és nem bírnak vele, gyönyörűen 360-as megszkörünket megcsinálta. Kicsit le, döngöli. Kedves majmok bolygójára ott megy az egyik kollégánk. Gyönyörű. Egyszerűen nem bírnak. A mesterünkkel nem bírnak. Legkomolyabb földmunkagépesünk. El is egyengeti. Ezt nem bírnak egyszerűen. Kimondottan professzionális. Gyönyörű, egyszerűen még simít is, le sem kell húzni a vízmértékkel. Fenomenális. Köszönjük szépen a közreműködést!